Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ha jól emlékszem, vagy jól számoltam, ez már a 9. alkalom, hogy a Bandi meg én így ünnepek táján eljövünk ide a hivatalba, és egy ünnepi beszédet rögzítünk. Nem is olyan rég volt az, hogy mi ezt először elkezdtük, 2010, ha jól emlékszem, decemberében volt az első, és utána ez volt az a 9. alkalom. Annyiban különbözik ez a mai az eddigiektől, hogy mindig ünnepek előtt szoktuk ezt megtenni. Most a nagy rohanásban ez egy kicsit elhúzódott, és most a két ünnep között vagyunk, úgyhogy a karácsony és az új év közötti időpontban történik ez a felvétel. De mit is mondhatnék 2018-ról, hiszen ez egy ilyen évzáró, új év nyitó beszéd. Azt hiszem, hogy 2018 az egyik legnehezebb évünk volt, legalábbis úgy éltem meg, mert gazdaságilag eléggé nehezen, pénzügyileg elég nehezen vészeltük át ezt a 2018-as évet. Voltak már nehezebb éveink is, de akkor tudtuk, hogy azok nehezek. Az idei évünk az nem számítottunk rá, hogy ilyen nehezen fog végigmenni, ennek ellenére azért mindig eljutunk a december végéig, az új év kezdetéig, úgyhogy azért túléltük ezt az idei évet, és panaszkodni nem nagyon van okunk. Nagyon-nagyon látványos dolog, a faluban sok minden nem történt, de talán észrevették, hogy az év elején, március-április környékén az óvodában új játszótéri elemek kerültek. Aztán májustól egészen októberig volt több utca felújítva, az 2 Viszmajor pályázatnak köszönhető. 3 utcarész le is lett aszfaltozva, valamelyik salakozva, és néhány helyen pedig árok is lett tisztítva. Ami még megtörtént, ugye itt karácsonyhoz közeledvén a főutcára díszkivilágítás került. Ennek nagyon örült mindenki, nagyon pozitív visszajelzése volt, és hát mondták, hogy ha lehet, akkor még majd többet szerezzünk be, hogy azért sokkal több és hosszabb legyen. Hát majd igyekszünk az idejében, vagy jövő évben ezt pótolni, az idejében már nem lesz rá lehetőség. 2018-ban minden rendezvényünket megtartottunk, szerintem nagyon-nagyon nagy sikere volt minden rendezvényünknek. Nagyon szépen köszönöm a közreműködőknek, a civil szervezeteknek, közintézményeknek, az iskolának, óvodának, illetve a hivatal dolgozóinak is, hogy segítettek ezen a rendezvények lebonyolításában. Szerintem nem lehet okunk a panaszra, hiszen tényleg nagyon jól sikerült minden rendezvényünk. Az idei év elején volt még olyan esemény, amely ugye már hagyományokkal rendelkezik, méghozzá az, hogy a helyi színjátszó egyesület egy új színdarabot mutatott be, és ezzel járták környéket. Ez a Bajusz volt az idén, tavaly évben ugye a Fülemüle volt, ami 15-ször került eladásra, a Bajusz pedig csak 8 alkalommal. Ez nem azért történt így, mert nem lett volna hova elmenni, hanem a résztvevők száma és kevés ideje miatt történt ez így. Nagyon sok helyre kellene még elmennünk és elvinnünk ezt, de egy nagyon jól sikerült rendezvény, hiszen a falubeliek is nagyon várják már mindig, amikor ugye a közéleti emberek más szerepben tűnnek fel a színpadon, és egy nagyon jó kis mulatság keretkedik ki belőle. Így az év vége fele mindig elgondolkozunk azon, hogy mi is várható a jövő évben. 2019 én szerintem pénzügyileg nem lesz jobb, mint az idei évünk, de azért bizakodóak vagyunk. Januárjában el fog kezdődni a művelési ház pályázatnak a megvalósítása, tehát az energetikai korszerűsítés. Ez 2017-ben nyertük még ezt a pályázatot. Az idei évben a közbeszerzés, a műszaki ellenőrzés hasonló kiválasztása történt meg, illetve a kivitelezővel is a közbeszerzése megtörtént, és valószínű januárban a közbeszerzővel is meg fogjuk tudni kötni a szerződést, és elindul. Ezért van itt mellettem, ide is tettem ezt a naptárat, amely naptár közepén rendezvénytervezet látható, nem véletlenül van így, hogy tervezet, hiszen úgy alakul, hogy a művelődési ház még nem lesz olyan állapotban, hogy tudjunk benne tartani rendezvényeket, akkor esetleg más helyszíneken, vagy más időpontokban kerül majd megrendezésre néhány esemény. Úgyhogy majd kérem, hogy ezt majd mindenki kövesse szem előtt, hogy ha szeretné rendezvény elmenni előtt, azért érdeklődjön, hogy biztos, hogy akkor lesz ez megtartva, vagy sem. Több pályázatot is beadtunk az idejében és tavaly is, amelyeknek az eredményét várjuk 2019 évre. 2 líder pályázatunk van, beadtunk egy műfős pályázatot, műfős pályára egy pályázatot, és ezeknek az eredménye és megvalósítása az 2019-re tehető.
illetve még egy olyan dolog lesz, ami mindenkit fog érinteni. Többször szóba került már, ugye csütörtökön van egy piac mi nálunk, és ennek a piacnak a kezdete az közvetlenül az Árpád utcáról indul. Ugye ezt a piacnak a kezdetét kicsit beljebb fogjuk tolni, méghozzá az oldal és a hivatalhoz vezető hátsó úttól fog ez majd kezdődni. Ez azért fog majd megtörténni, mert így a postára, a kisboltba és hozzánk hivatalba is csütörtöki napon is el tudnak jönni és árut tudnak szállítani. Úgyhogy egy kicsivel beljebb fog majd kezdődni, ez vélhetően vagy február 1 vagy március 1, tehát valamilyen felkészülési idő majd lesz rá, hogy ez megtörténjen, és egy táblával fogjuk jelezni majd azt, hogy a piacnak a kezdete honnan is fog majd indulni. 2019 másból is fontos lesz, hiszen a választás éve lesz. 2 választásunk is lesz. Az első május végén, ha jól tudom, május utolsó vasárnapjára tehető ez az európai parlamenti képviselők választása. A másik pedig a helyhatósági választás. Az október 13-a lesz előre láthatóan. Az első vasárnapon szokott lenni, de az október 6-a, és arról szerintem nem lesz. Úgyhogy inkább egy héttel később, tehát október 13-án lesz a helyhatósági választás. És én annyit szeretnék kérni mindenkitől, amilyen ideje engedi, és nem lesz egyéb elfoglaltsága, mindenképpen mindannyian jelenjenek meg, minél többen jelenjenek meg mind a 2 választáson. Így az év végéhez közeledve szokták mondani, hogy mindenki tesz valami fogadalmat az új évre vonatkozóan, és azt is mondják, hogy a fogadalmak arra vannak, hogy ezt ne tartsuk be. Én is szoktam fogadalmakat tenni, bevallom, és általában be is szoktam tartani. Úgyhogy nyugodtan merem javasolni mindenkinek, hogy tegyen a jövő évre vonatkozóan egy fogadalmat, természetesen olyat, amit könnyen és viszonylag nagyon nagy lemondások nélkül be tud tartani. Kellenek ezek a fogadalmak szerintem, mert az ember legalább saját maga irányába tartson korlátokat, és tűzön ki magának célokat, amelyeket meg tud valósítani és el tud érni. Még hogyha csak annyit is, hogy fogyni akar 5 kilót, szerintem nem egy olyan nehéz dolog, meg lehet tenni, és ezek fontosak, ezek a fogadalmak, be lehet őket tartani, szerintem ez egy egész jól, mindig kell ilyet tennünk. Hogy mi lesz jövőre, hogy jövő ilyenkor itt ülünk-e, vagy ülök-e, és itt áll-e a Bandi ebbe a felállásba, azt nem lehet tudni, sok minden történik még addig. A Bandi hevesen bólogat, hogy ő itt lesz, egész biztosan. Úgyhogy én szeretném mindenkinek megköszönni a 2018 évben végzett munkáját. Én úgy gondolom, hogy büszkék lehetünk arra, hogy előszállásak vagyunk, mert nagyon jó rendezvények születtek itt 2018-ban, és nagyon jó hangulatban ment el az év is. A pénz meg ugye nem számít, hiszen az a legkevesebb, mint tudjuk, tehát azzal ugye nem foglalkozunk. Én kívánok mindenkinek 2019-re jó egészséget, mert szerintem ez a legfontosabb, és azt, hogy a kitűzött célokat és a fogadalmakat be tudják tartani, el tudják érni, és sikerekben gazdag, boldog új évet. És ugye, mint tudják, aki rendszeresen figyeli az évvégi beszédünket, vagy beszédemet, 3 fő mozzanata van. Az egyik mozzanata az, hogy én megköszönöm a Bandinak és társainak, Németh Boginak, Tábédényi Gabrielnak és Szánci Andrásnak, hogy egész évben a rendezvényekről, testületülésekről közvetítenek. És itt a testületülésekben azért állok meg, hogy ez is egy fogadalmam lesz, ugyanis az idei évben egy kicsit elszórakoztuk ezt a dolgot, hiszen nagyon sokszor siettünk és sohantunk a testületülésre, és mire ideért a Bandi, addigra már javában zajlott a testületülés, ezért többször elmaradt ez, úgyhogy jövőre megfogadom minden testületülésen megvárjuk a Bandit, és fel lesz véve, és le lesz adva a téve, hiszen ez nagyon fontos, hogy a tájékoztatás az menjen minden irányba. Jó, tehát az egyik mozzanat, hogy ezt megköszönöm, és ugyanúgy, mint eddig hoztam a Bandinak egy ajándékot is a csapatának, azt mondja, hogy nyugodtan majd odadom, de nem, akkor is fölállok és oda fogom neki adni. Ez a kötelező rész, hogy egyszer eltudnak így a képből, úgyhogy mindjárt visszönök. Úgyhogy ez az ajándék, amit a Bandinak adok. Nagyon szépen köszönjük, és jó egészséget kívánok. Köszönjük szépen. Nagyon szívesen. A második kötelező elem, hogy bontok egy pezsgőt, és mivel magyar emberek vagyunk, törlei pezsgővel fogunk kocintani, és mint hagyományosan még mindig alkoholmentes pezsgővel fogunk,
Annyi, hogy én előre készültem, nekem szerencsétlenkednem leszedni a fedő fóliát. Most azért egy dugót meg majd csak itt tudok venni. Nagyon jó sikerült, még a hangja is van, és még egy kicsit folyik is. De hát ez ebből is látszik, hogy nem előre eltervezett, hanem remélem a pohárból is ki fog folyni. Bandi, egyet tiéd lesz, mindjárt. Egy az enyém. Úgyhogy Bandi, Isten értesse összeállást. Úgyhogy boldog új évet kívánok mindenkinek, egészségükre. Aki először szokott ilyet, én mindig meg szokta kérdezni, hogy te biztos, hogy alkoholmentes? Én is mindig felteszem magamba a kérdést, de nagyon finom, pont olyan jó, mint tavaly volt. Nótás. Nótás, így van. Minden jót, és mondom, jó egészséget mindenkinek. Ígyük meg, ha már kitöltöttük.